56. A kis színésznőt, aki ő felségét szórakoztatta, Eufráziának hívták. Kikereste volna benne La Calderon a hatalmas tehetségét, szavának zengzetes szárnyolását, tiszta tekintetét. Eufrázia fitos orrú, komikus vénájú, fővárosi lány volt, némelyik szerint valami közel a Germániához. A Germánia Bűnözők, törvényen kívül élők, utcalányok, kerítők, börtön viseltek sajátságos fővárosi társadalma volt, saját főnökkeikkel, törvényeikkel, som más igazságszolgáltatással. A Germánia mindig nevelt bérgyilkosokat. Itt meggyorsították földi sorsát a késedelmeskedő örökhagyónak. hagyónak. asszonyok tették el lábalul éltes férjüket. Zsaroló hadjáratok indultak, zugprókátorok iránytásával. Eufrázia ebből a környezetből emelkedett ki a korrállok világába. Táncolt, énekelt már kislánykorában, talán nem is volt soha ártatlan, de kék szemével oly ártatlan tudott a világba nézni, és hamvas szüzesség arca mosolygó és angyali maradt akkor is, ha a szájából a legválogatottabb a madri szólások trágárságai patakzottak elő. Az alakodó felséghez gyors kocsin vitték le a harszére Eufráziát, aki tudta, szerencsét kezében tartja a most és itt versenytársak nélkül meghódíthatja a felséget. Édes kirándulás volt, a két kamarás, aki kieszelte ő felsége egy kis szórakoztatását, felváltva eleltünk útközben egy-egy órára színésznővel. Így Fülöp nem unatkozott. Flandriából rossz hírek jöttek. melogrófját leváltották. Jött Piccolomini, a császár által küldött fővezér, de ő is elvesztette Gravelinget. Kurtrét, főkép, dünkérsent. Az egyetlen öröm csak az lehetett volna, hogy kémjelentések beszámoltak arról is, a német elföldiek ma már talán jobban gyűlölik szövetségeseiket, a franciákat, mint a spanyol megszállókat. De ezek örökös bajok, sérelmek voltak. Flandria világa csak annyiban befolyásolta a katalán harcér dolgait, hogy franciák is, spanyolok is kénytelenek voltak német alföldre küldeni a seregeket így az van a csapatokban a félszigeten, mindkét részről, amit épp nélkülözni tudtak. Arra, hogy Portugáliában is hadat viselesen ő felsége, Madridban nem is gondolhattak. Fülöp, bár kicsi közönségesnek tartja vendégét, mégis kellemes szorokozást nyújt itt, a keleti végeken, hamisította a madridi csicsergése. A lánynak nincsenek ősei, nincs gyökere más provinciákban, a külvárosi korán színházak világában nőtt fel, nem fél semmitől, csak a mára gondol, nevet mindenen, s játszik oly édesen is önfeledten, hogy fülöp, a szabadna nevetnie, elkacagná magát. Így csak mosolyogva hallgatja a saját olimposzáról. A lovas legény a fővárosból érkezett, és azt a parancsot kapta hárótól, hogy vágtasson életre-halára, keresse meg a királyt. A balyos hír így inkább órát, mint napok alatt ott feküdt őfelség asztalán. Kopogtatás az édes üres semmibe. Fülöp tudja, a kiadott parancsa ellenére mégis háborgatják, ennek nagyon komoly lehet az oka. A madridi hír úgy szól. A királynét váratlan betegség támadta meg. Magas lázban fekszik. Aggódnak életért, lélegzete kihagy, szívezi hál. Eltűnik a tündérvár. Eufráziára rádobnak egy katonaköppenyt, Fülöp behívja vezereit, kamarásait, rövid tanácskozás, a követendő útirányról kocsikról, kíséretről. A felség arca márványszerű. Nem esik ki egy szemvillanással sem szerepéből. Halkan beszél, mindig kér, minden megköszön. Például a múlva ő felsége átszáll a hintóba, egy csapat lovas kíséri Madridig. Három nap, három éjjel. Mire gondol Fülöp, míg vágtatnak a rossz utakon a lovak? Néha át kell szállni a gyalog hintóba, melynek hevedreit őszvérek nyakába vetik. Reggel ő maga ül nyerekbe, hogy valami változatosság legyen az őrlő némaságban. Madridról közben nem jön semmi hír. Amikor fél napnyira közelednek a fővároshoz, az előre küldött tiszt úgy tér vissza, hogy vértjét fekete szalag fogja. Vágtában érkezett, lova tajtékot hány, ő maga halott fáradt. A királyni őfelség halott. Fülö tudja, most szembe került a megváltoztathatlannal. Madridba menni? Látni még egyszer Izabel ravattarra fektetve, hogy kikerült a balzsamozók kezéből, előkészítve az örökké valóságra. Rolozsmás barátok, fekete hollók, apácák, akik ilyenkor hozsannáznak, mert véget ért a világi vándorút. Menni Madridba, fogadna részvéteket. A király átszáll uti hintójába, levétet a címert, a fekete batárban senki sem keresi ő felségét. Kerüljék el Madridot! egy környékbeli kolostorba vonul vissza. Ott kíván imádkozni. Nem akarja látni a halottat. Báltezár Carlos és Mária Tereza jönnek apjukhoz. A temetés dolgába intézkedjék Don Luis de Haro. Isabella, törfényű, ezerarcú, nappal is éj, ahogy váltott csillagalcán. Mindenek fölött ősiklott, mint különös tündér. Csatavesztések, ünnepek, férfi hűtlenségek, Izabel úgy viselte, mint királynő köntösét. Izabel borzongva szerette, amikor először összefektették őket, két gyerek, két test pillanatainak első emléke, és Izabel, amit vágtatok a szárnyába, és buzdító beszédeket mond, amelyek azóta sem hangzottak el nőszájából, mióta Izabel elfoglalta a móroktól granadát. Nézni az októberi esőt, nézni a guardiánra, aki kikéri a felség parancsait. Ágy, étel, jámborság. Miért nem nézte meg az asszonyt a ravatalon? Félt, hogy írtozatos lesz a képe. Féle Don Felipe a halától, mely kopogtatás nélkül érkezik a halálos bűn árnyékai között. Írtozik önmagától. Szor Mária. Írni az apácának. A király lelke nem borulhat el a gyászban. Jönnek majd a miniszterek, grandok, érsekek és az inkvizitor, mindegy szava, felséged életerős még, fiatal. Az úr elvette Izabelt. A királyné meghalt. Éljen az új királyné. Egy életet leél egy asszonyjal, Ha letardó, lenne talán, csak ehhez volna hajlama. Ha túl vagy ecset szolgályként élne, s megőzvegyült volna, bekopotatna a zárdába, meleg isvé prioriát, van-e üres szella, reverendissime. De a király értékesebb annál, sem hogy elapadjanak nedvei az aszkézisben, új királyné, új szülés, új bölcső, új öröklési rend, így iratott meg a burgond etiket. Nincs sok képe Izabelnek, amit Rubens festett róla, nem szereti. Ezen hegyes álló majdnem gonosz tekintetű. Húsz esztendeje, a Diego megfestette a kalapos portrét. Itt féloldalt fordul, még majdnem gyerek, édesen patonó ajka, a nyak kislányosan emelkedik ki a csipke gallérból, ez a legszebb. Utána jött a legyezős, a nagy állókép, a fehér lovon, a pandan, a király képéhez. Ezen fenkült és ünnepélyes, már nem fiatal, összegyűjteni a megmaradt festett izabelleket.